Üdvözlöm Önöket, Önök a Világhíradót látják. A délutáni imádságra összegyűlt izraeliekre támadt egy palesztin terrorista Tel Aviv egy déli negyedében csütörtökön. A késelős támadónak két emberrel sikerült végeznie. Egy harmadikat megsebesített, mielőtt a járókelők legyűrték volna, elejét véve a további vérontásnak. A városban egy hónapja nem történt hasonló támadás. Legutóbb, október elején rendezett vérengzést egy fiatal palesztin. Cisjordániában három nő próbált meg behatolni egy izraeli katonai támaszpontra. Őket a katonák őrizetbe vették, mindegyiküknél késeket találtak. Eredetileg nem is egy orosz gép, hanem az iszlám államot támadó nyugati koalíció valamelyik országának repülőjárata lett volna az iszlám állam célpontja. Erről a dzsihadista szervezet angol nyelvű lapja írt. Végül azért döntöttek a Szentpétervárra tartó gép felrobbantása mellett, mivel Moszkva szeptember végén nagy erőkkel vonult fel Bashar al-Assad védelmében. Az iszlamisták egy fényképet is közzétettek az orosz utasszállítóval végző bombáról, eszerint egy üdítős ital dobozába rejtették el a pokolgépet. Újabb részletek derültek ki az október végén a sínai félszigeten lezuhant orosz utasszállító tragédiájáról. A gép felrobbantását magára vállaló iszlám állam hivatalos lapjában arról írt, eredetileg az iszlamistákat támadó nyugati koalíció egyik tagjának gépét szemelték ki célpontként. A döntést akkor írták felül, amikor szeptember végén Moszkva nagy erőkkel vonult föl Szíriában Bashar al-Assad támogatására. A terrorista csoport egy fényképet is közzétett, amelyen egy üdítős doboz, egy detonátor és egy kapcsoló látszik. Az iszlám állam állítása szerint egy biztonsági hiányosságot kihasználva csempészték fel a bombát az utasszállítóra a Sharm el-Sheikh-i repülőtéren. Egyes lapértesülések alapján a pokolgépet az utastérben rejtették el. Közben az egyiptomi hatóságok visszacsábítanák a turistákat Sharm el-Sheikhbe. Az ország gazdasága erősen függ a turizmusból származó jövedelmektől, a látogatók azonban a megroppant biztonsági helyzet miatt elmaradoznak. A turisztikai miniszter szerdán arról beszélt, bízik benne, hogy azok az országok, akik a terrortámadás miatt felfüggesztették a légi közlekedést az üdülő régióba, rövidesen meggondolhatják magukat. Ha nem is holnap fog ez megtörténni, de bízom abban, hogy sikerül megnyugtató technikai biztonsági feltételeket teremteni, és mind a brit, mind az orosz utasszállítók újraindulnak, nyilatkozta a tárca vezető. Szerda éjjel két népszerű egyiptomi színész vezetésével helyiek felvonulást tartottak Sharm el-Sheikhben, hogy a turizmus népszerűsítsék. A szeretet és béke üzenetét küldjük a világnak, erről szól a mi országunk. Borzalmas dolgok történtek itt, de ezek bárhol máshol is megtörténhettek volna. Hasonló terrorcselekményeket láttunk Franciaországban, de Libanonban, Szíriában, Jemenben és még egy sor másik állam területén is, fogalmazott a menet élén az egyik színésznő. Az Airbus A321-es utasszállító október utolsó napján a felszállás után alig 20 perccel zuhant le. A fedélzetén 217 utas tartózkodott, közöttük 17 gyermek. A katasztrófát senki sem élte túl. Szíriában az orosz haderő minden korábbinál intenzívebb légi csapásokba kezdett. Moszkva október végén az iszlám állam által felrobbantott orosz utasszállító miatt fokozta erőfeszítéseit a terroristák ellen. Közben egy szír ellenzéki vezető arról beszélt Moszkvában, hogy 2016 elején parlamenti választásokat kell tartani Szíriában. A Sokszínű Társadalomért mozgalom vezetője az orosz külügyi vezetőkkel egyeztetett. Állítása szerint Moszkva lelkesen fogadta a felvetést. Más ellenzéki csoportok már korábban jelezték, készen állnak arra, hogy a jövő év elején választásokat tarthassanak az országban. A szíriai polgárháborút nem lehet úgy lezárni, hogy Bashar al-Assad elnök hatalomban maradjon. Erről beszélt Barack Obama, az Ázsiai és Csendes-óceáni Gazdasági Együttműködés Szervezetének manilai csúcstalálkozóján. Az amerikai elnök szerint hónapokban telhet, amíg a szíriai vezetés, illetve az oroszok és az irániak is elfogadják, hogy Assadnak távoznia kell. Nem csökkent a biztonsági erők ébersége a manilai épek csúcs második és egyben utolsó napján. A rendezvényt 30 ezer katona és rendőr biztosította. A 21 tagország vezetői egymás után érkeztek meg a találkozóra. A helyszínre baloldali tüntetők próbáltak eljutni, de egy kilométerrel távolabb feltartóztatták őket. Amikor át akarták törni a kordont, a rendőrök vízágyúval kezdték oszlatni a tömeget. Nem adjuk fel, akkor sem, ha szembe kell szállnunk az egész rendőrséggel és áttörnünk a kordont.
Azt akarjuk, hogy az egész világ tudja, mennyire utáljuk az épeket, mondta egy diákszervezet elnöke. A demonstrálók később felgyújtottak egy amerikai sast ábrázoló bábut, ami leginkább egy keselyűre hasonlított. Így tiltakoztak a gazdag országok kizsákmányoló politikája ellen. Arra kérjük a világvezetőit, hogy fejezzék be ezt a találkozót, mert tudjuk, hogy ami utána következik, az a természeti erőforrásaink kifosztása. Olyan döntéseket hoznak, amik nem segítenek a legszegényebbeken, mondta egy nőjogi mozgalom főtitkára. Az új kanadai kormányfővel tartott első hivatalos megbeszélésén az amerikai elnök a szíriai helyzet rendezéséről is beszélt. Irán és Oroszország jól tudja, milyen veszélyes az iszlám állam, de másra irányul a figyelmük. A legtöbb orosz légicsapás nem a terroristákat célozta, hanem Assadot erősítette. Ezen változtatni kell. Assad sorsa nem rajtam múlik, de nem tudom elképzelni, hogy hatalomban maradjon, mert a szírek többsége nem fogadná el. Hónapokba telhet, amíg ezt a szíriai vezetés az oroszok és az irániak is elfogadják, mondta Barack Obama. A kanadai miniszterelnök megismételte, hogy a kanadai vadászgépek befejezik az iszlám állam elleni légicsapásokat. Kanada továbbra is együttműködik koalíciós partnereivel. Katonai és más értelemben is mindent megteszünk, hogy legyőzzük az iszlám államot. Erről Obama elnököt is biztosítottam. Tárgyalni fogunk a szerepvállalásunkról, de megígértem a kanadaiaknak, hogy kivonjuk vadászgépeinket. Ezt szoros együttműködésben tesszük, hogy a koalíciónak megmaradjon a támadó ereje, mondta a kanadai kormányfő. Az iszlám államot bírálta a találkozón résztvevő kínai elnök is, miután a kínai külügy bejelentette, hogy a terrorszervezet megölt egy szeptemberben elfogott kínai túszt. Xi Jinping az emberiség közös ellenségének nevezte a terrorizmust. Kártérítési csomagot kínáltak fel a Volkswagen botrányban érintett autók amerikai tulajdonosainak. A német vállalatról szeptemberben derül ki, hogy manipulálta a dízelautóinak káros anyagkibocsátási értékeit. Azóta tudható, hogy a botrányban más gyártók termékei is érintettek. Michael Horn. Nem tudunk elégszer bocsánatot kérni, mondta a Volkswagen amerikai vezérigazgatója a Los Angeles-i autókiállításon. A céget ért botrányra utalt, amivel kapcsolatban október 8-án a kongresszus is meghallgatta. Azóta most tett először fontosabb nyilatkozatot. Az érintett autók tulajdonosainak felajánlunk egy $500 feltöltött hűségkártyát, egy $500 Volkswagen kereskedői kártyát, valamint 3 évre szóló ingyenes autómentési szolgáltatást, mondta a cég amerikai leányvállalatának vezetője. Az ajánlat az emissziós botrányban érintett 482 000 amerikai Volkswagen és Audi autó tulajdonosára vonatkozik, akiknek eddig a negyede igényelte a csomagot. A tulajdonosok ettől még később részt vehetnek a cég ellen indított kártérítési perekben. Hallottam becsléseket, hogy a bírság és a kereskedői követelések összege elérheti az $50 milliárd. A cég szerencséje, hogy Kínában adja el a legtöbb kocsit, de nem dízeleseket. Az ottani nyereségből mérsékelheti itteni kiadásait, mondta egy tanácsadó. A botrány ellenére az Expo-n bemutatják a Porsche egyik új modelljét, amelybe 2 hengeres turbómotort szereltek. Sok tervezést, fejlesztést és kemény munkát fektettek bele, hogy az új motor megfeleljen a hatékonysági és teljesítmény követelményeknek. Még fontosabb volt, hogy a 911-es modell ne veszítsen a lényegéből, mondta a Porsche szóvivője. Az Expo-n debütál a Fiat egyik régebbi sportautójának újra gondolt változata. A 124 Spider eredeti verzióját még 1966-ban mutatták be a torinói autókiállításon. Az a fontos, hogy milyen érzés vezetni egy ilyen autót. Nem a nagy sebesség és az erő a lényeg, hanem hogy az ember jó sofőrnek érezze magát, akkor is, ha nem az, mondta a Fiat elnök vezérigazgatója. A Jaguar Land Rover egy új divat terepjáróval rukkolt elő. Tervezőink és mérnökeink mindig az új lehetőségeket keresik. A piacot megvizsgálva arra jutottak, hogy senki sem gyárt lenyitható tetejű luxus terepjárót, mondta a cég észak-amerikai elnöke. A kiállításon kettől csütörtökig a sajtó és az iparág képviselői vehettek részt. A szélesebb közönség jövő vasárnapig látogathatja az Expo-t. Áradásokat és földcsuszamlásokat okozott egy heves vihar Washington államban.
kiöntött a medréből egy folyó abban a megyében is, ahol az északnyugati régió legnagyobb városa, Seattle található. A heves szél fákat csavart ki, amik legalább két ember halálát okozták. A vihar vezetékeket rongált meg, ezért több mint 360 ezer fogyasztó maradt átmenetileg áram nélkül. Két játszmában győzte le a svájci Stanislas Wawrinka a spanyol David Ferrert a férfi teniszezők londoni ATP világbajnokságán. Az első szetben eleinte úgy tűnt, hogy Ferrer uralja a pályát. 5-2-re is vezetett riválisa ellen, aki végül mégis 7-5-re nyert a játszmát. A második szetben Wawrinka már kevésbé hagyta érvényesülni ellenfelét, aki 6-2-re kikapott. Wawrinka ezzel csak lehetőséget kapott a továbbjutásra, míg a spanyol Rafael Nadal, akitől az első körben kikapott, már biztos továbbjutott a csoportból. Önök a világhíradót látták, köszönöm figyelmüket, viszontlátásra!